Dani vagyok, és közölnem kell nektek egy szörnyű hírt, hogy Grevor99 nem tud már videózni, mert kapott egy új telefont, és Gémairos címét vagy jelszavát elfelejtette. Ezért én csapatok veletek itt ládát. Engem addig tudtok nézni, de majd csinálj egy másik fiókot, és akkor fogjátok tudni őt is nézni. Te. Magatosan magot itt van nálunk. Vendégségben aztán nyomja is egy telefont. Tehát hallatok ilyen tüdödünk, ilyeneket, aztán majd úgy. Grevorra visszatérve, el is nekem, mert ez nagyon rossz így. Sajnos, de az igen! 2,84-es tatrokos pisztoly, na. Ez már van. Végre valami jó fegyókat kapok, nem ilyen gagyikat. Karót elkiabálnom. Aztán abba hagyom. Már. Abba fogom, megyek ki. Föl aztán megkérdezem, nem mit csináltak. Eddig. Remélem, kedves nézőknek tetszik, amit csinálunk, videókat. És kidobott a J-gól az nyilkodásból. Nem tudom miért. Aztán hát fura. Mert a 16-os, na mindegy. Gyere, bánád, sázd, és pontosan mit csinálsz itt, mondtam, mondj ide szó. Nem, semmi, azért. Ezt eladom. Na, mennyit fogunk rá. Na, hát ezt lefotózzuk. Úgy is eladjuk. Na, ennyi pénzem van. Pisztácia, sziasztok!